Hello. Mónika kérdésére válaszolok. Ő kérdezte, hogy 22 éves munkaviszony után felmondott a munkahelyén, és mindenki le volt döbbenve, pedig ő szorgalmas és kitartó, de eljött egy pillanat, és betelt a pohár. Egyszerűen felmondtam, sokkal jobban érzi magát. Kérdés az, hogy mi zajlik most a világban, ami őt erre sarkalta, és hogyan kell megtalálni a helyemet, hol a helyem, hová tartozom. Oké. Nagyon érdekes világban élünk, és nagyon sok minden folyik a háttérben. Azt tudni kell, hogy mikor az ember egy ilyen sarka, ez a lelki szintről jön. Tehát ne lelki, nem problémát, az nem rossz szó, hanem a lélek szintjéről jön. Az történt, hogy évezredek óta ebben a Matrixban éltünk, és a Matrix az sokkal többről szól, mint amit az ember, az átlag ember tud. Az egy nagyon érdekes világ volt. Tehát tudod, van ennek egy jó oldala, és van ennek egy nagyon rossz, elnyomott oldala. A Matrix arról szólt, hogy az embert, az igazi embert, az emberi lényt azt elnyomni, és a Krisztusi vérvonalat visszatartani. Ezért van rengeteg olyan ember, aki pénz problémával szem, vagy pénz problémája van, mert szándékosan a Krisztusi vérvonalat, ami ugye nem mindenkire igaz, azt próbálták elnyomni, mert tudták, hogy jön ez a kor, amiben most vagyunk, és nem akarták, hogy az embereket az emberi erőre szert tegyenek. Az Atlantis bukása után, ami körülbelül 10-12 ezer évvel ezelőtt volt, az történt, hogy nagyon sok technológiát fogadott el az ember. Tudod, ahogy mi nekünk is van a simogatós telefon, akkor a laptop, a komputer, akkor minden technológia, és ez a spiritualitással szembe szólt, vagy szembe állt. És az emberi elme az mindig nagyon fontos volt, és mindig abból jöttek ezek a társadalmi bukások, meg ezek a civilizációs bukások, hogy az emberi elme nem volt integrált, és nem volt a helyén, igen. És tudták már akkor a jó erők, a celestials, tehát ezek az angyal, szintén ezek az égi erők, hogy az emberi elme az gyenge és gyarló. És azt csinálták, hogy a 96%-os DNS funkciót leredukálták 4%-ra. Mert tudták, hogy korruptálhatók lesznek. És a korruptálhatóság ez megint egy ilyen alprogram az elmében. És ezt azért csinálták, mert tudták, hogy a rossz erő. Most én nem hiszem, tehát ez a minél magasabb szinten van, annál kevésbé van a jó meg rossz, csak mondom nektek, hogy a polaritás, hogy futott végig az időben. És akkor azt mondták, így a jó erők, hogy leredukáljuk az embereknek a DNS kapacitását, mert akkor így kevesebb kárt tudnak okozni, ha elfogadják a rosszat. És akkor erről szólt a Matrix. Le voltunk redukálva, és próbáltak minket kontrollálni, elnyomni, hülyíteni, hülyévé tenni, és erről szólt az egész műveltségi rendszer. Minden, szinte minden olyan rendszer, ami van a medical, tehát az egészségügyi rendszer, a politikai rendszer, az igazságügyi rendszer, a pénzügyi rendszer, ez ilyen sátánista, ilyen rossz háttérre jön, csak nem látszik, mert szépen le van fedve, és tudod, tejszínhabban a szarom. És szinte minden ilyen nagy vállalat az benne volt ebben a nagyon-nagyon gusztustalan, hihetetlen szinte, hogy milyen gonosz és aljas dolgokat csináltak. Gyerekekkel, emberekkel, és akkor ugye ott volt mögötte ez a reptilian, meg a draconian, tehát a Draco, meg a ezek a gyíkok, nem tudom, mennyit tudtok róla. És
ők irányították a világot, tehát a gonosz irányította a világot. És az történik, hogy ezek a gonoszok, ezek teremtették az egészségügyi rendszert, az oktatási rendszert, akkor a pénzügyi rendszert, igazán az egész világ, amit mi tapasztaltunk, az azokból az ilyen elnyomásos, ilyen kis mucik, sunyi kis izékből van. És most eljutottunk egy olyan pontra, hogy ugye nem csak a gonoszok tudnak csinálni dolgokat, hanem vannak jó erők is, és ők meg segítenek nekünk, az igazi embereknek, mert meg, ezt nagyon kevesen tudják, mert 98% az embereknek nem ember, hanem ilyen droid, ilyen valamiféle ilyen hibrid. Az igazi ember azok a krisztusi vérvonalak. Onnan tudod, hogy az vagy, hogy érdekel a gyógyulás, érdekel az élet, érdekel a spiritualitás, érdekel kijönni a szarból, érdekel meggyógyítani magad. Akit nem érdekel, az vagy már a medicína lerombolta mentálisan, vagy úgy van programozva a DNS-en keresztül, hogy nem jön magasabb szintre, tehát nem jön a magasabb dimenzióba. És ugye Mónika mondta, hogy kilépett. Ez azért van, mert ahogy emelkedik a frekvencia, ahogy emelkedik, vagy ahogy megyünk keresztül az emelkedésen, átmegyünk egy törzsfejlődési folyamatok. És mikor munkáltatónál dolgozunk, az egy alacsonyabb szintű törzsfejlődési fok, mintha szabad futók lennék, vagy szabad vállalkozók lennék. Tehát egy vállalkozó az egy magasabb evolúciós szint, mint egy alkalmazott. Tudod, az alkalmazott biztonságot keres, megbízhatóságot, stb. A vállalkozó már fölül kilépett ebből, ami nagyon félelmetes. De itt már megteremti magának azt a lendületet, az anyagi, meg a szabadságot, ami itt még nincs egy ilyen szinten. Ahogy fejlődünk, ahogy emelkedik a frekvenciánk, egyre többet vágyunk szabadságra. A spiritualitás, ahogy mondtam, egy másik időben a szabadságot jelent. Szabadság. Ez azt jelenti, hogy legyél igazi ember, nem a rabszolga. Találd meg magad, találd meg az utadat, ez ennek van csomó alfaja, és mikor az ember így kilép, akkor a lélek azt mondja, hogy elegem van, és nem vagyok hajlandó magam tovább korruptálni, korruptálhatóvá, vagy annak tartani. Ha belegondoltok, ez rám is igaz volt, én is mérnök voltam, aztán utána team leader lettem, utána menedzser lettem, és most már én is tudom, hogy ezek a nagy vállalatok, ezek a milliárd dolláros vállalatok, hogy nekik dolgoztak, a sátánista izék voltak. Mind a felső rétegekben voltak nagyon gusztustalan dolgokban, és akkor az alacsonyabb rétegek meg tudom, csinálták a maguk szintjén nem tudom, angolokra mondani, satanic, tehát valami sátánista. És ez benn van, tudod, rengeteg ilyen, én is nekem el kellett vinni például a vevőinket, tudod, akkor ide-oda, tudod, akkor a szex, meg ilyenek mennek a háttérben, és erről szólt az egész. Tehát olyan szinten korruptáltak minket mentálisan, érzelmileg és spirituálisan, ami céltudatosan volt, hogy ezért van ilyen sok betegség ma, mert ez a rengeteg korrupció, ez mind bűntudattal jár. Ezt a bűntudatot viszont az ego imádja, és akkor elkezd ilyen kacifántosan kitekelni a dolgokat, és félrevezetni minket arról, hogy miért is van. Mi miért van? És amikor Mónika, te kiléptél, azért van azt mondod, hogy elég volt. Nekem a lelki békém és az én isteni hovatartozásom az fontosabb, mint egy úgynevezett megalkuvás, amiről a régi világ szól. Tehát egy megalkuvás. És én tudom, hogy nagyon nehéz magánvállalkozónak lenni. Én is 2011-ben kiléptem. Tudod, nagyon jó pénzt keresnem. És azt mondtam a főnökömnek, elmentünk sörözni, azt mondta, hogy nem bírom tovább, ne ragudj, nem bírom tovább, ez már nem én vagyok.
És nagyon szerettem mérnöknek lenni, nagyon mérnöknek lenni. Nagyon szerettem csinálni a programozást, meg szerettem az emberekkel lenni, de nem bírtam ezt a lelki megterhelést, amivel jött. És amint említettem, akkor fölmegyünk egy felsőbb evolúciós szintre, viszont itt még nem jártunk. Itt meg kell tanulni a hogyanját, meg kell tanulni a csínyát, bínyát, és ezért a gyógyulás is problematikus soknak, mert mi itt nagyon jól el vagyunk a betegségben, ez ismerős. De mikor elkezdünk gyógyulni, akkor elérünk egy olyan pontra, hogy itt még nem jártam. És tudod, megismétlem magam, csak mondom, hogy ezért kell a mentor, aki már itt, otthon van. És akkor a következő kérdés Monikának, hogy hogyan találom meg a helyem, hol a helyem, ahova tartozom. Hála Istennek, az új világban, ami nagyon közel van. Nem arról fog szólni, hogy bejárunk a kis kocka irodába, tudod, bemegyünk a kis kocka lakásba, és akkor utána tudod, csináljuk egy kis ilyen nagyon-nagyon mikro stílusú életünket, hanem azt jelenti, hogy összejövünk, mint egy emberiség. A pénz az nem lesz egy igazi hajtóerő, mert mindenkinek majd lesz pénz. Aki jön föl magasabb dimenzióba, annak lesz pénze. Automatikusan. Ember humánnak lenni az egy kitüntetés. Ezt persze nem így mondták el nekünk. Nem akarok most belemenni így a születési, minek hívják. Hát érdekes, pedig én ez ennyire azt hittem jobban tudok magyarul, de majd jönnek. Ha hallom, akkor tudom, hogy az. Tehát a születési igazolvány. Hát mindez, amikor az alá lett írva, akkor az ment a Vatikánba, és igazán mi rabszolgává tettük magunkat. Megint ugye egy a régi erőknek, a gonosz erőknek egy ilyen trükkje. És mikor az igazi ember, az egy nagyon értékes valami. Eszméletlen értékes valami, mert mi vagyunk az egyedüli lény. Az univerzum, az omniverzum, az univerzumnak van egy nagyon sokkal tágabb rész, úgy, hogy omniverse, tehát az omniverzum, amiben sok univerzum van. Mi vagyunk a legerősebb lény az omniverzumban, és ez azt jelenti, hogy a gondolataink és az érzelmeinken keresztül manifestálódunk, tehát is fizikai anyaggá változtatunk dolgokat. Tehát ehhez komoly felső ítiknek ez gépezet kell, külső gépezet, hogy ezt megcsinálni. Mert azt mondjuk, hogy gondoltam valamire, megvan a megfelelő feeling, az érzés, akkor puff, megterem, mint anyag formájában. Tehát ez a manifestáció. Persze ugye akkor a manifestáció az olyan, hogy tele vagyunk mindenféle traumákkal, tehát akkor az is beleszól, tehát hogy legyengíti a jót. És ezt akarták igazán, így a gonosz erők, titokban tartani tőlünk, hogy ne tudjuk azt, hogy mi ennyire erősek vagyunk. Féltek tőlünk, félnek tőlünk. És azt csinálták, hogy ahelyett, hogy tudod, együtt működnének velünk, és segítenének a mi, tudod, ezt az isteni erőt létrehozni, elnyomtak minket. És ezt az elnyomást, ezt tudod, több tízezer rétegben mi elfogadtuk. És ez az elfogadás, ez a konfliktus réteg, ez az elme. És ahogy jövünk össze, tehát az ember, akik emelkedő idővonalon vannak, ahogy jövünk össze, egymásnak segíteni fogunk. Ha talán emlékeztek, említettem ezt a bemutató videó, talán a második videóban, hogy milyen világ vár ránk. Ez ez. Tudod? Tehát én, ahogy veletek osztom meg ezt az én tudásomat, ez sok, annyi minden van, és annyi mindent tanultam, és én minden nap tanulok, tehát én nem itt vagyok, ahol ma vagyok, holnap már nem ott leszek, de neked megvan a magad kincse, a magad tehetsége, amit, és az ügyesség, az isteni adottság. Ezért csináltam azt a hipnózist, hogy ez az isteni adottságot, ezt kapcsold be, merd meg, meglátni, merd magadévá tenni, tudod? Ez a típusú világ vár ránk, hogy te ebbe vagy jó, te ebbe, meg ebbe, és összejövünk.
és teremtünk egy olyan közösséget, egy olyan civilizációt, ahol erről fog szólni a világ. Tehát egy eszméletlen komoly rabszolgaság ér véget, amit most látok, az csak egy cirkusz. Ezt már mind ilyen nagyon profi, magas szintű ítik csinálják. Az összes politikus az már egy klón. Az összes politikus az már a jó oldalon van. Tehát amit látok így az újságban, meg Ukrajna, meg ez, meg az, akkor már minden. Csak a sztori, ez egy színház. Azt mondom, ne féljetek, minden jó kézben van, csak ezt meg kell mutatni a hitetleneknek, azoknak, akik ebbe a sátánista rendszerbe szeretnének maradni. Tudod, ahogy meséltem a másik videóban is a Timinek, hogy miért vagyunk, miért örüljünk, hogy mitől van epilepsziás roham, hát azért, mert ez a belső ördög, ez dühös, mert kezdünk a trükkreire rájönni, ez az epilepszia. Kezdünk az ördög trükkreire rájönni, és behisztizik, cirkuszol. Azt javallom, így neked, Monika, hogy mikor kérdezi, hogy hova tartozom, meg kell találni helyem. Tudod, elmélkedni lehet órákat. Mi az, amit szeretsz csinálni? Foglalkozz egy picit most magaddal. Ápold magad, szeresd magad, és találd meg azt, ami érdekel. Tehát mi az a fizika, mi az a mi az, amit szeretsz csinálni? Jó? És utána meg fogod magad találni. Most azt is észrevehetitek, hogy úgy jövünk össze, hogy rátalálunk egymásra. A krisztusi vérvonal megtalálja, meg fogja találni a másikat. Ezért nagyon fontos magunkon dolgozni, hogy el tudjuk engedni ezt a bizalmatlanságot, ami érthetően ott volt, mert direkt csinálták, hogy tudod, a jó emberre ráosztották a hülyét, mert tudod, nem akarták, hogy a jó ember az igazságával, meg a tehetségével, az erejével lerombolja azt a rendszert, ami nem arról szólt, hogy felfelé megyünk, hanem hogy egyre inkább összezúzni és kisebbé válni. És ehhez komoly belső erő kell. De mint mondtam, hogy jövünk össze, egymást fogjuk segíteni, egymást. Szükség van egymásra. És a régi rendszerben az is még volt egy ilyen trükk, hogy szeparációkat teremtettek. Tudod, van ez a mondás, hogy együtt mi erősek vagyunk, de ez nem evidens. Ez mit jelent? Ezért csináltak, ha belegondolsz, ezért vannak különféle nyelvek. Ne értsük a másikat. Ezért vannak különféle fajok, bőrszínek, hogy az is szeparáció. Ez az egyik oldala ennek, a másik oldala meg, hogy a jó lények, tehát a jó indulatú égi lények is belementek, sőt, ők csinálták ezt a típusú szeparációt, a nyelvezeti megosztást, hogy nem érted azt a nyelvet, nem értjük azt a nyelvet, meg hogy különféle bőrszínünk van, mert így, hogy megvan ez, a rossz erők nem tudnak így befolyásolni minket. Tehát megvan egy bizonyos féle egy olyan védelem, ami a tudatlanságot alkalmazták rá, hogy nem értjük, hogy mit mondasz, így nem fogadom be. Tehát az igazi krisztusi vérvonalat, azt megmentették azzal, hogy kicsit lehűítettek minket, és mert tudták, hogy ez az idő el fog jönni. Tehát a jóindulatú ítik, a jóindulatú égi lényeknek van jövő utazási képességei, és ők el tudnak menni, és megnézni, hogy milyen lesz a jövő, és visszamenni úgy a múltba, amit mi múltnak hívunk, hogy azt korrigálják ahhoz, hogy jó, az a jó, kívánatos jövő jöjjön létre. És most elfelejtettem, mit akartam mondani, mindegy, azt mondtam már épp eleget,
hogy ahogy jövünk össze, egyre inkább nem mentális síkon, hanem szívből fogunk működni. Ehhez persze, tudod, kell egymás kezét megfogni és segíteni, mert különféle szinten járunk. Tudod, ahogy mondtam, a Krisztusi vérvonalat próbálták, tudod, ütni, verni, visszatartani, megalázni, bemagyarázni nekünk, hogy mi vagyunk a rosszak, és így tovább. Tehát ezeket ki kell majd magunkból programozni, és ez úgy fog leginkább menni, mint ahogy mondtam, hogy mentorokon keresztül, úgy, hogy egymással összejövünk, és egymást felsegítjük. Azt hiszem, hogy most ennyi. Elnézést kérek, majd kicsit, hál' Istennek a torkom jó, de a nyelvezet ez egy picit most van meg fogva rozsdás. Nem baj, jó, ez egy jó gyakorlat, mert gondolom nektek is azért segít, mert tudod, én ezt már így tudom az én mentorjaimtól évek óta, és örülök, hogy át tudom adni, és tovább tudom adni. Jó, köszönöm szépen, sziasztok!